boldogságot adni másnak nincs hatalmaid. Csak te néked, Istenem, óva arcod megjelen, áldott ostja szent színében boldog vagyok én. Síró porontyot, de anyám úgy rakta rám a pólyarongyot, mintha babusgatná a szép napkorongot. Maga adta nékem édessége teljét, úgy ajándékozta anyasága tejét, hogy egyszer földnek bennem kedveteljék. Isten tudja, honnan palástot kerített, aranyos palástot vállamra terített, fejem fölé égszín mosolygás derített. Ma is úgy foltozza ingemet, ruhámat, ma is úgy szolgál ki, főzi vacsorámat, mint királyi ember királyi urának. Amerre én jártam, kövek énekeltek, mert az édesanyám izent a köveknek. Szíve ment előtte előrem követnek. Amíg ő van, vígam élni a világom, nem hiányzik nekem semmi a világon. Három bánat teszi boldogtalanságom. Az egyik bánatom. Miért nem tudja látni egymást a sok ember, a sok-sok királyfi, úgy, ahogy az anyu tudja őket látni? A másik bánatom. Hogyha ő majd holtan fekszik a föld alatt, virággá foszoltan, senki se tudja majd, hogy királyfi voltam. Hogyha minden csillag csupa gyémánt volna, minden tavaszi rügy legtisztább gyöngy volna, kamatnak is kevés, az is kevés volna. Hogyha minden folyó lelkemen átfolyna, s ezen hálamalom csak zsoltárt mormolna, az én köszönetem úgy is kevés volna. Ha a föld minden színmézét átadom, az ő édességét meg nem hálálhatom. Ez az én bánatom, harmadik bánatom. Isten küldte föld.